Sziasztok! Nézek ki, mint egy jól lakott óvodás. Hát eljött ez a pillanat is, a jól lakott óvodás mellettem. Szeretnénk akkor ebben a rövid kis videóban néhány fontos információt elmondani számotokra. Hát eljött ez a nagy pillanat, úgy hivatalosan is úgy döntöttünk, hogy összekötjük az életünket, tehát hogy én megnősülök, a Bea pedig férjhez megy. Szerintünk életünk legjobb döntése lesz ez. Tudjuk, hogy ezzel sok nő és sok férfi fog kardjába dőlni, de hát aki lekésett, azt lemaradt. A fontos információk, amiket szeretnék veletek megosztani, azok a következők. Akkor a helyszín, kezdjük a helyszínnel, bár ennek a meghívónak a többi részében egy csomó minden le van írva. Lesz két helyszínünk, az egyik helyszín a Neozin étterem, ezt majd látni fogjátok a térképen, ez hol van bejelölve. Ez a napsütéses helyszínünk. Az Eozin nevezetű hely, az pedig az eső helyszínünk. Erről fogunk majd tájékoztatni benneteket aznap, hogy akkor most esik az eső, vagy bevállaljuk a nem esős helyszínt. Ez az egyik fontos információ, Bea tud mellette mosolyogni, nagyon szigorúan néz rám. A másik, amit szeretnék megosztani veletek, az, hogy feltételezem, hogy néhányan jöttök csak autóval a helyszínre, de hogyha a szállással kapcsolatban néznétek helyeket, akkor az a Neozin környékén nézetek. Autóval ott a belvárosban kicsit nehézkes parkolni, de természetesen taxiszámokat, telefonszámokat tudunk majd adni, hívjatok föl, és akkor meg tudjuk mondani. Aztán, ami még fontos, hogy tudjátok, az a dress code. A dress code, látjátok, mi is ilyen lazába vagyunk ma öltözve, ez nem egy hagyományos eskü, hogy ezt sokatoknak már elmondtam. Ez egy konvencióktól mentes esküvő lesz, és a dress code-unk ez a casual, vagyis hogy ilyen hanyag elegáns lesz. Lányoknak fontos kiemelnünk azt a tényt, hogy nem kérünk, nem szeretnék, hogy a magas sarkú cipőbe jönnétek, mert tört, zúzott. Magas sarkú cipőbe. Igen, nem lányokra vonatkozott ez a kijelentés. Mi fiúk egyébként is bármilyen talpú cipőben nagyon jól tudunk táncolni a pult mellett, miután eleget ittunk. Ez a következő dolog. Mi lányok is tudunk. Lánynak is tudunk. Ami még fontos dolog az, hogy nem lesz mennyasszonytánc, tehát nem lesz mennyecske sem. És hogyha az ajándékokra térünk rá, ami még a legfontosabb és a legkényesebb kérdés szokott elhangozni, hogy ezt hogy lehet elmondani. Bármit elfogadunk, ami elfér egy borítékba. Ezt a gratulációkat követően szeretnénk tőletek átvenni, illetve hogy ezt bedobnátok egy dobozba, amit a Bea csinált, pénzes dobozt. Jó? Bármi kérdésetek van, mindkettőnk telefonszámát tudjátok. Várunk benneteket nagyon-nagyon sok szeretettel. Ja, szúnyogírtó, igen. Ha esőhelyszín helyett nem szabadtéren leszünk, akkor mi is hozunk szúnyogírtót, de ti is hozatok szúnyogírtót, annál is inkább, mivel a Szunyi Bea ezt követően csak már Végvári Bea lesz. Ezt nem hagyhattam ki. Várunk benneteket, sok szeretettel pusztulunk benneteket. Gyertek, sziasztok! Sziasztok!